De csinálhatunk egy riportot, ha akarod. Hát ha rövid lesz, akkor... Rövid lesz. A kolera elleni első pici lépésként leöntöm magamat. Utána lubickolok. Kész, ennyi volt. A Niger partján állunk most. Ez a folyó elhíresült, és rossz értelemben híresült el a rabszolgatartás korából, nevezetesen azért, mert amikor megtörtént az egyezmény, a nemzetközi egyezmény a rabszolgatartás eltörléséről, tegyük hozzá, hogy ez egy üzleti jellegű és nem humanitárius egyezmény volt, sokak szerint, szerintem se, akkor a Niger folyónak a torkolat vidékén rengeteg rabszolgaszállító hajó szerzett magának azért menedéket, mert ez a gyarmatosító hatalmak által nagyon nehezen ellenőrizhető terület volt. Felhívom a figyelmet az utazók banánfogyasztására, nevezetesen nehogy bedőljön bárki annak, hogy ez a kis csonka zöldes-sárga banán nem a legjobb. A pancsár kopasz utazó megérkezik Afrikába és rábök a legnagyobb sárga banánra, ami a főzőbanán. Ez egy nagyon nagy amatőrség, ez az igazi banán, mutatom. A négerek életében a zene sokkal fontosabb szerepet játszik, mint a fehér embernél. Különösen meg kell említenem azt, hogy amint a néger egy hordóhoz jut, vagy egy ajtónak a bádog oldalfalához, egy autónak a bádog lemezéhez, azonnal valamilyen ritmust és taktust kezd rajta játszani. Ma vasárnap van. Itt Bamakóba vagyunk, ilyenkor a helybeliek beözönlenek a városba, tiszta és rendes ruhát vesznek föl, és a zene bűvöletébe fogyasztják el löncsüket, vagy pedig összejönnek a rokonok és egymással fecsegnek.
Akkor mit értem én két Kamikaze Tour. A Mayflower a trópusoknak az egyik nagyon egzotikus fája, ugyanúgy előfordul Ázsiába, mint Afrikába, és a különlegessége az, hogy a száraz évszakban nincsenek levelei, csak virága van. Élénk piros virágai már messziről kiszúrhatók az országútról. Ne azt vedd fel, hogy szenvedek ezzel az egy csavarral. Hát mit? Nem tudom. Kérdezzél. Hol vagyunk? Vagy mi van most? Most már jó helyen vagyunk. A Nouakchotti reptér tövében. Ugye látható a tábla, ott a kerítésen, mögöttünk. Viszont 1000 kilométert kellett leküzdenünk. Egy szétszakadt váltóval volt dolgunk. Átértünk a Mali-Mauritán határon, és a 4-est fokodat szétszakadt. Eddig is egyre rosszabb volt, már búgott, zörgött, de hát sajnos a kegyelemdöfést megkapta azon a ponton, és viszont hogyha ott lerohadunk, ott aztán semmi esélyünk nincs, hogy megszereljük. Ugye Robur váltóról beszélünk, sehol nem lehet kapni semmit. Egyetlen esélyünk volt az, hogy a Nouakchotti városig eltoljuk a szekeret. Több lehetőség is van, elvileg van egy Robur buszféleség itt Nouakchottban, és körülbelül tudjuk is, hogy merre, hogyha egyről beszélünk. A legnagyobb szerencse az lenne, hogyha rajta lenne az eredeti Robur váltója, és valahogy megegyezni hát nem tulajjal, egy méterebben láttuk. Hát valahogy leszednénk és fölraknánk, ez lenne a legkönnyebb verzió, de persze túl szép lenne. Másik verzió az, hogy leszedjük ezt a szétgyilkolt váltót. Nagyon sokat kapott, alig bírtunk már ideig elbaktatni, innen már nem is nagyon tudnánk tovább menni. Valószínűleg fogak törtek, csapágyak, tűgörgők, több repedés a váltó házfalán, alul ki szakadt egy több centis darab, az olaj eltűnt. Szóval reménykedünk, hogy ebből tudunk esetleg valamit csinálni. Hát a harmadik az a legköltségesebb, meg a legszívhatósabb, az a végső esélyünk, hogy otthonról hozatunk egy terepváltót. Csak az nagy pénz és idő. Szóval meglátjuk. Valami lesz viszont itt a reptér, sokat nem kell érte menni, hogyha megérkezik. Valahogy össze, ez a három lehetőségünk van, valamiket ki fogjuk használni, ez biztos. Így kialudva. Ó, semmit nem aludtam, 1500-at jöttem. Majdnem egy szuszra, volt esetleg egy 5 órás alvásom. Ugye a Malit lenyomtam, az egy 550 volt, ez meg egy 1000 km. De muszáj volt, mert ha nappal jövünk, akkor nem bírtam volna ki a váltó. Így legalább 5-ösbe 70, direkt fokozatban 70-nel
tudtam neki tolni, és pont persze, ahogy beértünk, dugó lett. Lovaksútba, és ott szét is szakadt, minden elfolyt az olaj, vége, apu, annyi. Finish. Na majd folytatj. Kaput. 13-as kulcs! Itt van, 2, egy már van. Vigyázz, csalok. Megnyílt, Zsolti. Jó, itt van még egy. Na menjünk a pingáért. Zsoli, a biciklit segítesz föntről kapni? Igen. Kezd sok lenni? Itt a akasztás mindjárt. Felkötöm magam. Az következik. Akkor ide egy lemezt kiszabnánk, és utána visszatennénk a rükvercet. Mert ugye akkor látjuk, hogy akad vagy nem, és be tudjuk tenni a lemezként. Gyűlönc kommentárokat? Nincsen csapágyméret, nem tudjuk a csapágyméretet. Vagy a néger megmondja. Zsolt, hát megmérjük. Megmérjük, és katalógusból ő azt elő tudja állítani, hogy milyen ez a csapágy. Itt van mindenféle katalógus. Szóval én nekem az van biztos. Van egy olyan elméletem, hogy ez így haza fog szerintem menni. Daklában vagyunk újra. Nem terveztük, hogy ezt a várost újra meglátogatjuk, sajnos. A 8. defektünk van. Most szerelik a mesteremberek, végre új belsővel, mert eddig lefele sehol nem lehetett kapni. Hát most egy kicsit idegörlel az egész mutatvány. És reméljük, hogy most már kicsit megáll ez a dolog, viszont annyiból örülünk, hogy legalább 2 új belsőnk lesz tartalékban. Van még használt, de hát az mind ideig óráig bírja. Hát akkor hajrá! اللي كما اختيدنا ترحين هاتينا الله ويايتي مريق الفرحان كما اختيدنا ترحين هاتينا الله ويايتي الملك نخميد شوفوا الكيزان. Hát ez a mai fürdőn megtaláltuk ezt a kénes melegvizet, ez a számra a csúcspontja. Illatok után mennek. Élő fej, nem halott fej, élő fej. Hát kinek az agyából pattant ez elő? Ez látok, ez... Na de hát én ismerem valamennyire a geológia nyelvét, nem vagyok profi. Az elektrotechnikát, a tengeralattjájú, a repülőnyelvet, egy csomó nyelvet ismerek. De élő fej sehol nincs. Rádiótechnikában otthon vagyok, de ezeket a barom kifejezéseket, ezeket egyszer nem tudom megérteni.
Marokkó közepén vagyunk, az Atlasz-hegység lábánál, Guelmi nevezetű város kapujánál. Hát, már 15 km-rel ezelőtt éreztük, hogy valami gázolajszag van. Sajnos azt is éreztük, hogy nem a fülkéből jön, ugye tele vagyunk annákkal, de elhajtottuk inkább a gépet a városig, mert hogyha ott robbanunk le, akkor megint nagy kihívások elé néznénk. Bár hál' Istennek volt alkatrészünk hozzá, otthon bepakoltunk ilyen gázolajcsövet, itt van a kezembe, itt repett el, ömlött, mint egy szökőkút. Hát a kerék az még nem fejeződött be, most hál' Istennek nem eresztettek le, kivéve a jobb első, abban minden nap kell fújni egy-két bárt, de legalább megy. Valószínűleg ez a probléma vagy Marrakesnél fog megoldódni, részlegesen, de Európa már biztos megoldjuk valahogy. Ez egy vergődés, ahogy Szirmai úr mondja, historikus vergődés napok óta. Megálltunk úgy, hogy nem volt semmi gond. Leszettem a kipufogot, már az észrevettem, hogy lóg, de ettől független, és már tojt beindulni. Illetve próbáltam gyújtást állítani, az úgy sikerült, hogy most már... De azt is tett hozzá, hogy az uhaznak pszichés baja van. Ja, az igen, az van. Tehát, Igen? Becézgetni kell, mint a roburt? Simogatni? Igen, ez pszichés tényező. Ahogy most csinálom. Na most És most mi a pontos megnevezés, amit csinálsz? Most a megszakító kalapácsot próbáljuk röpgenerálozni. Ez egy röpgenerál, ami most... Éppen megkajáltuk, azt mondta Szirmai úr, hogy semmi baj az uhaznak, és reméljük mindjárt röfögni fog. Most kivételesen nem a robuló. Semmi baj, de 2 órája nem megy. 3 is Nem van. csinál. Ez nem baj. 3 is van.
Na hol vagyunk egyáltalán? Na, hol Van a vagyunk? Kecsi főtéren. De csak eddig utána lőtél átalakult. Ment a nap. Túra egyik fénypontjánál vagyunk, az Atlasz hegység lábánál, vagy már be is mentünk egy kicsit az Atlasz hegységbe Észak-Marokkóban. Marrakestől vagyunk egy olyan 150-200 kilométernyire, az Ózudi vízesésnél, ami általam eddig a legszebb vízesés, amit láttam eddig. Nagyon jól érezzük itt magunkat, hát egy 3 órás kemény túra volt a Robúra, meg az Uazzal, mire ide beverekedtük magunkat, de megérte a küzdelem. Az Ózó vízesés felvízi oldalán állunk. Mint minden vízesésnél, úgy itt is megfigyelhető temérdek geológiai, biológiai, etnográfiai, akármilyen furcsa és minden más jelenség. Ezek közül párat hadd emeljek ki. Az első, a körülöttünk lévő mészkősziklák rendkívüli gazdagsága numuliteszekben, csöves állatokban és egyéb olyan mészkőformációkban, amelyek jellemzik ezt az üledékes kőzetet. A második dolog, amire felhívnám a figyelmet az, hogy a vízesésnek a vízesés szele, amely a vízesések tanulmányozásának egy rendkívül érdekes és nagyon sok ágra bomló jelensége, itt hogy alakul. Ugye a víz mindig magával ragad egy adag levegőt, és a levegőnek a mozgását rendkívül sok tényező, úgy mint a hőmérséklet, a surlódásból eredő légmozgás, ezen kívül a felszálló légáramlatok, szél, a párolgásból eredő hőveszteség, és még nagyon sok más tényező, így például a sótartalom is befolyásolja, és itt ez a vízesés szél nagyon szépen tanulmányozható volt. Előző este már láttuk a vízesésnek a hatalmas ködét, ami az előbb említett jelenségek együtteséből ered. Érdemes még megfigyelni a vízesésnél
azt, hogy a vízesés milyen típusú. Hát itt a kivájási vízesés az alvízi oldalon azért tanulmányozható nagyon jól, hiszen ahova a víz lezuhog, ott látunk egy nagy arányú öblösödést, amely sajnos ezen a képsoron ugyan nem látszik, de egy most nem sokára bemutatandó képsorban látszik, hogy ahol lezuhan a víz, az ottani kavitációk mennyire kiválják a mészkövet, amihez természetesen az is hozzájárul, hogy a víz mozgásakor a vízben lévő gázok, így a széndioxid is felszabadul, és a széndioxid felszabadulásakor vagy lerakódás történik, lásd a cseppkőt, és itt is láthatók ilyen lerakódási formációk, főleg íves alakzatokban, valamint lehetséges ennek az ellenkezője is, hiszen a vízzel elnyeletett széndioxid az oldja és kiválja a mészkövet, ahogy az például a mozgás és az említett széndioxidos kivágás együtteseként az egyes felvízi oldal odafolyókáinál tanulmányozhatóak. Csodálatos vizesés után megérkeztünk végre Tanger medbe, az új kikötőbe. Végre elhagyjuk Afrikát, bár sajnálatunkra is, csak ugye a végre azért mondom sajnos, mert elég sok a műszaki problémánk, és egy nagyon kemény 3500 km vár ránk. Remélem, hogy végig tud gurulni az autó, ha nem, akkor sajnos személyautóval hozni kell váltót, valószínű. De reméljük, hogy egy óvatos vezetéssel adáig el tudunk menni. Nagyon jó volt itt ez a 3 hét, bő 3 hét, 10 000 kilométert gurultunk Afrikába, ugye beleértve Marokkót, Mauritániát és Malit is. Szóval teljesen körbejártuk, amit tudtunk, megnéztünk. Így van, és előttünk van még elméletileg a Montserrat és Barcelona. Reméljük, ezt be tudjuk szúrni még a programba. Ennyi. Most néztem meg a tahográf korongot, 9507 kilométert mentünk Afrikába. Vadregényes volt. 11 defektel, ugye? Nagyon komoly. Hulladékváltóval, nincs DS okozat. Most a hajó elhagyta Afrika partjait. És másfél óra múlva becsapódunk Dél-Spanyolországba. Így van, szia Afrika! Szerintem még visszatérünk, ugye Zoli, hogy visszatérünk? Hát Marokkóba mindenféle. biztos vagyok benne, hogy visszatérünk. Goodbye! Hoppá! Jó, most állt le. Mély ment a izé. Zsolti, föl vagy véve. Hogy seggekről Egy horkolsz, mint a fene. Nem horkol, röfög. Röfög. Az Otto. Az Otto röfög. Az is föl lesz éve. Könnyű a felvétel, mert amint lecsukja a szemét, elkezdi a röfögés. Igen. Az így fölébred. Gondolod? Hát kapcsolod le. Én nem gondolom. Tedd oda a szájához a mikrofont. Ne függjen bele. Jó így aludni, kollégák? Fú, rettenetes. Zsolti? Nem bírok elaludni.
Miért nem? Már röfög az Otto. Na, hát eljött az, amitől féltünk, bár reméljük, hogy ezzel van a probléma, mármint a terepváltóval, mert abból van még +2, és nem a sima váltóval. Eddig 13 000 kilométert jöttünk, Malaga és Córdoba közt vagyunk, jelenleg 1000 méter magasan, szép hegyek környezetében. Zsolt és a szírmajor alatta feszik le a terepváltót, fölrakunk egy újat, mert már olyan hangok jöttek ki, hogy már félelmetes volt. Ugye körülbelül tegnap reggel 6-tól 7-ig jöttem egy órát fölfele, 30 km/órával, ugye 3-as fokozatban, mert 4-es nincs, és amikor megengedtem lefele, elkezdett ilyen fémes hang lenni, és hál' Istennek találtam egy benzinkutas parkot, azonnal kiálltunk, és reméljük, hogy a hibát tudjuk orvosolni. Na. Hajrá! Zsófi, tetszik ez a pozíció? Tetszik. Nem sok Kamionosoknak is itt hátunk mögött. Most van, mennyi, február 16 vagy 17? Tudom. Még van egy 5-6 napunk, hogy hazaérjünk, amit kitűztünk. Hát nagyon bízunk benne, most a délután 2 óra vagy 3 óra, hogy este 6-ig ezzel végzünk, és balesetmentesen tovább tudunk haladni. Rob úr a Montserrat tövébe. Ennél több nem is kell nekünk. Friss levegő, kipihenjük a fáradalmakat, már csak 2000 km vár ránk. És most van február 17-e. Egy hónapja indultunk. Így van. Szép. A legelső járattal, ami 8:35-kor indult a Montserratra, azzal feljöttünk, és még kis felvonó vár ránk, hogy fölmenjünk a csúcsára, és onnan majd valószínűleg fogunk sétálgatni. Nagyon szép a környezet, hál' Istennek nincsen köd, látszik a tenger is a távolba. A nap egyre jobban kezd sütni, már nem fázunk annyira, és még valamennyire turistamentes, ami nekünk külön öröm. Szerencsénk van, nincsen köd, és azt írta a kis utikönyv, hogyha szépen süt a napocska, láthatjuk Andorrát. És látszik is, itt van mögöttünk, szép havas a hegycsúcsa. Én már bejártam egy 6 éve, nagyon szép, de innen is hál' Istennek rá lehet látni. Csodálatos a tájkép. És ha megfordulunk, szárnyulva a fogatot, meg a tenger van mögöttünk, ellátunk Barcelonáig, ami ide 30 km-re van. Hát Andorra meg legalább ide egy olyan 60-70-80 km, így van, hegyes-völgyes utak vezetnek arra.